Srácok és lányok, szia Dalma, itt van ő is. Hello. És a mai videóban ki fogunk nyitni ezt a kis shopon lévő kis 7 darab megaboxot és 42 darab stardropot. Nagyon atom. Kezdjünk a boxokkal. Ja, már az egyébként kevesebb. Megabox. Ha betöltene, az jó lenne. 3 item, ez nem olyan sok. Hát ez most így nekem nem olyan jó. Van. Dalmának közben nézzük, hogy mi jön belőle. És nem villog neki sem. Kaptam egy 4 item. Semmi nem jön belőle. Kis tesómnak 3 item. Nem villog semmi. Semmi jó. Megint 4 item. Hát ez így nem lesz így jó. Hát ja. Kis tesómnak is 4 item. 4 item. És már azért jöhetne nekem valami. Nekem sem semmi. 3 item. Nem semmi. 4 item. Legalább kapok coinokat. Kis tesómnak is 4 item volt. Közben én el is nyitom az enyémet. 4 item. 1038. Az komoly. Nekem 5 item. A kis tesómnak 5 item, abból jöhet valami. Várja. Nem jött el. De miért kapok 4 emótokat? Mindig emótokat kapok. 5 item. Hát ez így gatya. Várj! Villog a kis tesómnak. Frankre egy skin. Pedig még csak Caveman Frank. Tegnap kaptam meg a Franket. Igen, tegnap szereztem meg Franket. 3 item. Ja, de az jó volt. Nyisd. Az nekem jó volt. Nem tudom, hányadik boxnál járunk. Eddig a megaboxok egy szutyok. És ennyi. Ja. Nekem vége a megaboxoknak. Nekem is. Na, ez így szutyok. Hát ja, de legalább nézzük a stardropokat. Nézzük a stardropokat. Mindig stardrop. Jó, nyisd. Ebből jöhet valami. Ó, a rohadványos El Primo. Super rare. Ez így nem lesz jó. Super rare. Nem számolom, mennyinél vagyok. Rare. Epic. Epic nekem is. Te Jó, is. PowerPoint. Ugyanannyi. Epic. Kis tesómnak Mythic. Először nyitom én. PowerPoint. A kis tesóm mit nyit? Gadget. Az nagyon jó gadget Jackie-re. Tesó. Az nagyon jó. Mythic. Mythic. Jó, 200 kredit. Let's go. Azt szeretjük. Epic. Card. Mythic. 200 PowerPoint, igazából az is kell. Én nekem most... Super rare. Epic. Pinkár, vagy kitre. Rare. Ja, amit láthattam, ugye megszereztem Pétert, közben jön Stardrop.
Rare. Super rare. Mythic. Mythic. Hoppá! Maisie! Let's go! A Maisie! Nekem. Let's go! Let's go! Rare. Na, valami már csak Rare. Super rare. Rare. közben egy sorra adja az epikeket. Super rare. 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 És nekem közben vége. Ennyi. Akkor nekem is mindjárt. Ennyi. Hát igazából az egyetlen értelmes, amit nyitottunk belőle, az a Maisie. Nekem meg a Frank skin. Legalább gazdagodtam egy brawlerrel. Én meg egy skin. Piper tudom fejleszteni. Mythic? Legendary Star Dropot nyitott a Dalma. Nézzük, mi lesz. Lola! Istesom nyitott egy Lolát. Ha! Az jó. Kettő. Még egyet kapott, Istesom. Epic. El Primóra, nem, a Bullra, az a kék színű. Nem tudom, fejlesztem. Making everyone else look good. Oké, nekem is közben vége van. Nem tudom. Csináljuk, játszunk, vagy csak ennyi lesz most a videó? Nem tudom. Petivel játszani. Játszunk? Egy. Mit? Nem. I might be armless, but I'm in no way harmless. Fejlesztem kicsit Maisie-t. Means harm. Várjál. Nekem Próbálok egy valakit jó volt. felfejleszteni. Nekem Colettet egy is jó volt. fejlesztem egy kicsit. Barry jó. Sprout your hopes and easy. Mi történt? Here comes an extra scoop of Presenting Bayou Breeze. Nyomtam Power 8-asra. Ügyes vagy. És 0 coinom van már, elfogyasztottam. Várjál. Wow, I'm a 9800. trying to get over it. Én most ehhez fogok gyűjteni. Erre a Lolára fogok gyűjteni. Arra gyűjtök. Nekem 0. Na mindegy. Meg én ezt Játszunk- szeretném ezt itt. Játszunk ezzel az új karaktereinkkel, Játszunk vagy... az új karaktereinkkel. Maisie to the Get ready. Hívlak akkor. Mit hívok? De nem, hanem hogy az új karakterekkel, mondjuk Lolával, gyere. Tudom. Hol van a Lola? Előbb itt volt felül. Hányasra fejlesztettem? 8-as. 8-as. Talán. Na akkor ready. Na akkor kipróbáljuk így a szemetek előtt az új karaktereinket. Igen, Meg majd még egy kört is fogunk játszani. lehet. Nem tudom. Igen. Csak hogy én kipróbálom az új Frank skinet. De ez őszintén én csalódott vagyok. Vagy Azt a Lola az milyen? én őszintén csalódott vagyok, hogy nem nyitottam Legendary-t sem. Szeretem a Lolában. Az, hogy más. Igen, a Lola az tényleg szép. 3v1. Ajaj. Ja, jó. Elultizott. Mi a ulti a Lolának? Lerak egy ilyen kis picit, és át tud rá váltani.
Ja, a Maisie ulti. Gyere ball! Tud ütni? Tud ütni! Tudod ütni. Ja, igen. Szerintem... Nekem egyébként tetszik a lövő. Let's stay Csak calm, az a baj, but think jó. fast. Én most gyűjtök inkább a cicás. Milyen cicás skinre? A Lulának. Ja, de ez még drágább a kicsi Lola. Mindegy. A cicás. Hát én most nem fogom Maisie-t használni, helyette viszont használom az én kis újdonsült Legendary-mat. Én meg az új skineset. Jó, ez így nagyon jó lesz. Na, akkor gyere, ready. Ezt ne csináld, mert ki fognak vágni a videóból. Thrilled to be here. Really. Látjátok, ez igen, most is Kit is mondta, hogy really. És igen. Nem, nyomorult, megöllek. Jaj, ne! Meg fog ölni a Daryl. Én akarom őt megölni. Én akarom megölni őt. Én jövök a Daryl. Szia, Jesse! Jaj, nem! Ez így nem volt jó ötlet. Mert lerakta azért. Angelo. De és... ezt haltam. Ne pinezgessél, te nyomorult. Van egy kicsit szólok. Ügyes vagy. Frank az jó. De inkább el. De basszus! Én azt Hogyan? együttesen széttöröm. Jó, széttörtem a segít. Én ütöm szét az ultiát. Ó, nincs sok életem. És már csak én vagyok. Hát ez így nem lesz jó. Ajaj. De szerintem ez a mai videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, akkor like és feliratkozás. És igen. Sziasztok! Sziasztok!